Sziasztok! Mai videóban ezzel az észerrel fogok dolgozni. A tulajdonos kérése az volt, hogy mivel nagyon lassú a gép, ezért nézzük meg, hogy mit tudunk belőle kihozni. Ugye ez még teljesen gyári állapotában van. Egy terás Winchester van benne, ezt fogjuk kicserélni egy 128 GB-s SSD-re. Nem volt még szétszedve a laptop, úgyhogy egy teljes belső portalanítást fogunk rajta elvégezni, illetve kicseréljük a hővezetőpasztát, valamint telepítünk egy teljesen friss Windows-t és Office programcsomagot. Úgyhogy ez lesz a mai program. Kezdjünk is bele!